Szeretettel köszöntelek benneteket. Örömmel fogadtam el a meghívást. Szilvi részéről, Attila részéről. Ezt a meghívást megelőzte egy több órás beszélgetés itt pár héttel ezelőtt. És az olyan jóra sikerült, hogy gondolta a Szilvi, hogy erről érdemes lenne nagyobb körülbelül beszélni. Ennek okán vagyok itt. Röviden bemutatkozom nektek. Magúzi Inó a becsületes nevem. 55 éves vagyok. Az életben a civil szakmám könyves. Ezzel kerestem az asztalra valót egészen mostanáig. Aztán most holnap mi lesz, ezt még nem tudjuk, de eddig ez így volt. Többnyire most már hosszú évek óta egyedül dolgozom. Ez nekem teljesen megfelel, hogy ne kelljen kommunikálnom olyan emberekkel is olyan helyzetekben, ahol nincs kedvem kommunikálni olyan emberekkel is olyan helyzetekben. A Malter azt nem beszél vissza, én se kötözködök vele, így aztán nagyon jó meditációs program alakult át évek alatt az én munkám, amit többnyire tényleg egyedül végzek. 1977-ben ismerkedtem meg a feleségemmel, délután fogtok vele találkozni. Azóta egymást boldogítjuk. Kisebb-nagyobb sikerrel. De eddig még nem sikerült olyan orbitális hibát elkövetnünk, hogy elszakadjon a kapcsolatunk sorsvonala, és az élet önmagáért beszél. Négy évi udvarlás után házasodtunk össze, aztán nagyon hamar a katonaságnál találtam magam, aztán pedig az életbe. Ott kezdődött az igazi párkapcsolati tapasztalatszerző út. 20 évvel ezelőtt elvégeztem egy 3 éves természetgyógyász iskolát, mert a kicsivel már több mint 20 éve, 33 éves koromban egyfajta belső késztetést éreztem arra, hogy nagyon komolyan változtassak az életemet. Egyszerűen nem elégültem meg azzal, ami van, és nem azért, mert én egy maximalista vagyok, lelkemben sokkal többet gondoltam, éreztem, sejtettem arról, hogy az embernek többek között nekem is mi a dolga a világban. És tudtam, hogy valami komoly gyökeres változásra van szükségem ahhoz, hogy én majd egyszer megtaláljam magam. Persze utólag sokkal könnyebb elmagyarázni a dolgokat, mint amikor az ember benne van. Akkor csak úgy néztem ki a fejemből, és tudtam, hogy lépni kell. Abban is biztos voltam, hogy amilyen nagy slamasztikából vagyok, azon egy hétvégés tanfolyam biztos, hogy nem segít. Ezért úgy döntöttem, hogy valami hosszabb, combosabb dolgot nézek ki magamnak, hát hozzám méltóbbat. Az országban akkor indult az első 3 éves természetgyógyász képzés, és én azt mindjárt kipipáltam magamnak. Fő problémám az volt, hogy ennek így lesz, akkor mi lesz velem. Úgy gondoltam, hogy azért 3 esztendő elég lesz arra, hogy én már valahogy átkonvertáljon. Bőzöm se volt, hogy minek megyek oda, meg miért megyek oda, csak azt tudtam, hogy változnom kell. Volt egy nagyon gyermetek koncepcióm. A lelkemből valami szólt, és azt gondoltam, éreztem, és tudtam ott legbelül, hogy nekem jó emberré kell válni, hogy ez hogy kell jó emberré válni, halvány elképzelésem sem volt, mert túl sok jó embert akkor úgy nem láttam magam körül, az akkori látásomban szerint, ugye. Túl sok mintával nem voltam ellátva, már ki is spekuláltam magamban azt, hogy hát elmegyek, kitanulom a gyógyítást, mert úgy éreztem, hogy az élet úgy menne, és akkor majd én ingyen gyógyítok, és ettől jó ember leszek, és ennek nem előtt megnyugtatott.
történetem, 3 éves iskolát elvégezve tovább léptem a keresés útján, és akkor találkoztam a vallással, talán Dombi Feri bácsiról hallottatok, ha nem, akkor én most mondom az ő nevét. Ő egy katolikus pap volt, aki arról volt híres, elhíresült, hogy ő képes volt Jézussal beszélgetni. És ezekből a beszélgetésekből, amely többnyire életkérdéseket takartak, hogy ezt elvitte Jézus elé, Jézus válaszolt neki, és ebből egy csomó könyv született. Hát nyilván, hogy az ő vallási közössége, ahogy fölfelé, ezt nem igazán ünnepelt ezt a történetet, de mi, akik viszont kerestük az Isten, mert nagyon ünnepeltük ezt a történetet, hogy az Isten Jézuson, vagy Jézus így egy emberen keresztül képes szólni. És hát ott kötöttem ki ennél a katolikus papnál, és rövid időn belül én is magam is médiummá váltam mellette, aztán pappá szenteltek, mert úgy éreztem, hogy teljességében kell élnem és csinálnom azt, amit itt tennem kell, hiszen döbbenetes ajándék volt számomra megélni azt, hogy olyan hiteles számomra, hiteles papokkal találkoztam az életemben, akik akár az életüket is adták a hitükért. Szóval ez úgy nem volt az én tudatomban jellemző, hogy ilyen nem létezik. Vagyis, hogy ilyen létezik. Alapvetően én egy nem durván, de azért néha káromkodó, Isten nem ismerő ember voltam a 33 éves korom előtt. Én azt gondoltam, hogyha az Isten meg a papoknak van közös ügyük, akkor nekem biztos, hogy nincs dolgom az Istennel, hogy ezek együtt összecimborálnak. Tehát ennyire torz képen volt nekem, ugye, nagy sértődöttség, fajdalom volt bennem, és hát a sors mégis megmutatta, hogy azért vannak, nagyon sokan vannak olyan igazi Istennek adott emberek, akiket azért nem szabad így megítélni. És hát ezek az emberek óriási hatással voltak rám. És mivel úgy ismertem magamat mindig, aki kicsit vagy félig nem tudja csinálni a dolgokat, csak egészen, tehát ami egy csövön kifél, így aztán belőlem is pap lett. Tehát nem ilyen zúgpap, hanem rendesen felszentelt katolikus pap vagyok, bár ennek azért érdekes története van. Most nem megyek bele. És egy pár éves papi szereplés után viszont ugye amikor az ember a hívők pat soraiban ül és hát vissza annak a szavait és éli azokat a tapasztalatokat, amelyeket hát most már tudjuk, hogy megteremt magának, ami az új és egy szerető Istennek a képével ajándékod meg téged, és akkor a hívők padsoréból átkerülsz a pódiumra, és aztán te válsz azzá az emberré, akinek tulajdonképpen ezt a szépséget kellene közvetíteni. Hát én itt mattot kaptam teljesen, pár év alatt totál kiüresedett bennem ez a papi történet, hiszen döbbenten kellett tapasztalnom, hogy az emberek túlnyomó többség, itt is természetesen tisztelet a kivételnek, többnyire a formaiság az, ami leginkább érdekli, a lelkiség, a tovább, az úgy annyira nem. És akkor szakítottam ezzel a fajta munkálkodással is, kiléptem ebből a papi szerepből, és hát egyfajta önként vállalt számüzetésbe, a Görzsönybe költöztem, ahol átalakult bennem, és újra született egy világ, egy szabadabb, egy szebb világ, és hát szerintem erről fogok nektek ma beszélni. Hát ez így a rövid
nekem kettő lányom van, van egy 27 éves és egy 12. Számokkal nagyon nagy bajban vagyok. Igen, nem érdekelnek a számok, amelyeket nem foglalkozom meg. Mi mennyi nem érdekel. Lehet, hogy ezen is kellene majd változtatni, hogy jobban figyelek. Tehát van egy kislányom, meg egy nagylányom, meg van már a nagylányomnál egy unoka is. Tök cuki mindegyik. És akkor azt hiszem, most már tényleg mindent elmondtam itt vagyok közöttetek. És a párkapcsolatról fogunk ma beszélgetni. Hát gondolom, hogy úgy lesz a menet, most nézek a házigazdára, hogy a türelmetekkel se éljek vissza, hogy talán beszélek egy órácskát, tartunk szünetet, aztán megint. Utána lesz valami ebédidő, nem tudom micsoda, és akkor utána pedig közösen átbeszéljük ezeket a dolgokat, jó? Hogyha nektek így megtalál. Hát akkor legyetek szívesek, azért jelezzétek, majd igyekszem szemkontaktust fenntartani veletek. Látom, hogy már nagyon fészkelődtök, akkor tele van a hócipőtök. Hogy mondhatlak benneteket, akkor biztos, hogy szünetet fogok elérni. Hát csináltam egy puskát magamnak. Ez az életem első puskája, tehát amikor ennél a nagyon magas szintű médiumi munkát végző Dondi Feri bácsinál, papnál voltam én diák, akkor egy dolgot tanultam meg tőle, ő soha nem készült semmilyen előadásra. Tehát mindig kiállt, és akkor mondtam, mi a lelkéből fakad. Ez most is így lesz, de azért felírtam egy-két szempontot, mert fontosnak tartom őket, bár úgyis az a legfontosabb, ami előjön és ami elhangzik, és a többi az ráér, tehát abban nincs igazán probléma. De mégis annyi vetülete van magának a földi létünkben a párkapcsolatnak, hiszen minden azon áll. Tehát az egész én képünk, a párkapcsolati képünkből tükröződik vissza, semmi más. Nem tudsz magadról semmit sem kitalálni és megalkotni, csak azokat az információknak a halmazából építed föl önmagadat, ami a párkapcsolatunkon keresztül visszatükröződik. Hello!